Kétféle módon hat. Először is, amikor a számítógépes szimulációk tényleges alkalmazásáról van szó, ennek óriási hatása van, különösen a gyógyszeriparban. Valószínűleg 10-20 évbe telik, mire meglátjuk a gyógyszerek következő generációját, amelyeket egyre inkább számítógéppel terveznek. És hatással van a számítógépek eladására. Európa vezető szerepet játszik a szuperszámítógépek szoftveriparában. And that's an amazing achievement.